Éppen amúgy az egyetemről skippelek, mert annyira fáradt vagyok. Úgyhogy tényleg szerintem nem vagyok hiteles előadója a pihenés propagálásának. De annak biztosan, hogy miért baj, ha nem pihensz. Egy pár hete ezen gondolkozok, hogy hogyan tudnék többet pihenni, vagy hogy így, mi is a viszonyom a pihenéssel, mert szerintem ez így a gyökere így mindennek, vagy ez a kérdés. Úgyhogy nézzük meg. Sziasztok, én Hanga vagyok, és különböző témákra csinálok videókat az oldalamon, amiknek az a lényege, hogy jobb és minőségibb életet tudjunk élni, sokszor keresztény etikán alapulva, vagy a Biblián alapulva. Arról is beszélek, hogy hogyan tudunk így a 20-as éveinkben megtalálni az identitásunkat és az utunkat. 4 fő kérdéskör mentén foglak arra bátorítani, hogy gondolkozz így a pihenés kapcsán, és építsd fel az életedet, gyakorlati tanácsokat is adok majd benne, mert nagyon fontos a pihenés. Sokat beszélünk arról, hogy a jelenlegi civilizációnk meg kultúránk, így főleg nyugati dolgokból és eszmékből táplálkozik, és ez abszolút így van. Főleg így az amerikai kultúra szerintem arról beszél, hogy legyél egy ilyen self-made ember, csináld meg a saját sorsodat, légy önmegvalósító, gazdagodj meg, nem tudom. És ugye ez egyfajta ilyen hustle culture-höz is vezet, amit ismerünk, ez egy közismert fogalom, de nagyon nehéz belőle kilépni. És szerintem most mi fiatalok nagyon küzdünk azzal, hogy ezt az életmódot elkerüljük, de nem nagyon sikerül, mert így jelenleg erre van felépítve a kultúránk, és minden arra van felépítve, hogy folyamatosan elfoglald magad, folyamatosan lekösse valami a figyelmed, hogy ne pihenj, stb. Természetesen van egy biológiai szükséglete az embernek, ami úgymond az fizikai pihenés, ami nélkül el is pusztulnánk. De mi ennek az úgymond lelki vonatkozása vagy oldala? És nagyon érdekes, erről nagyon keveset beszélünk szerintem, mint az egyházban, mint a világban, hogy például a 10 parancsolatban benne van, hogy tiszteld Istennek a napjait, ami igazándiból arról szól, hogy például a szombatot. A szombat, főleg a zsidó vallásúak, ők nagyon szigorúan tartják, hogy szombaton nem végeznek semmiféle munkát, mert az Istennek a napja, azon a napon megpihenhetnek, és emlékezhetnek arra, hogy milyen jó az Úr. Ugye Isten ezt azután parancsolta a zsidó népnek, miután kihozta őket Egyiptomból, a rabszolgaságból, és ezáltal megmutatta nekik, hogy ők már nem rabszolgák, hanem szabadok. És hogy van egy szabad napjuk, amikor nem is kell dolgozniuk, és nem is kell tovább haladniuk, hanem csak így megállhatnak, hálát adhatnak azért, amiük van, lehetnek a családjukkal, pihenhetnek, és Istennel. És szerintem ezt így a modern világban nagyon elfelejtettük, vagy nagyon nincs benne a kultúrában az, hogy jó, akkor most jön a szombat, vagy jön a hétvége, akkor most már leállok, hanem, vagy jó, nem tudom, lehet, hogy az idősebb generációkban ez még benne van, de szerintem a mi generációnkban már nagyon kevésbé. Szombat inkább arra való, hogy az ilyen mellékprojektjeinket, nem tudom, tanulmányinkat befejezzük, tehát úgymond szinten tartsuk azt, ami jelenleg van, de nem arra, hogy pihenjünk. Úgyhogy ha nem is tudom, nem is érezném azt lelkileg, hogy nagyon szükségem van arra, hogy megtanuljak jól pihenni, hatékonyan pihenni, és megtanuljak egészségesen hozzáállni a pihenéshez, akkor is lenne egyfajta ilyen isteni parancs arra, hogy oké, heti egyszer, egy napot tölts pihenéssel. És tudod, ez azután van, hogy ne ölj, ne lopj, stb. Pont ugyanannyira szigorúan kell vennünk ezt, mint a többi parancsolatát Istennek. Úgyhogy ez a lecke, meg a challenge idén, de bízok benne, hogy sikerül valahogy ebben így fejlődni. Az első pont, ami szerintem nagyon fontos, hogy a pihenés kapcsán átgondoljunk, az igazából egyfajta ilyen holisztikus szemlélet, így a világról, az életről, meg magadról, mert igazándiból az értékeid és a prioritásaid fogják meghatározni azt, hogy milyen tempót diktálsz, és mivel töltöd az életedet. Szerintem fontos, hogy mivel töltjük az életünket. Szerintem fontos az, hogy az életünk végén, amikor visszanézünk, mit tudunk elmondani, hogy mi volt fontos számunkra, milyen arányban mivel töltöttük, stb. És akár vallásos vagy, akár nem, ez talán neked is fontos, hogy azt tud elmondani, hogy oké, volt értelme az életemnek. És ez a fajta megfogalmazás viszont
kicsit így rámutat arra, hogy kell egyfajta ilyen perspektívaváltás és fókuszváltás, amikor arról beszélünk, hogy mi az, ami fontos, vagy mi az, ami értékes, vagy mi az, amivel értelme lenne kitölteni a mindennapjainkat. És nem az, hogy halálra dolgozd magad, vagy nem az, hogy még egy projektet bevállalj, vagy nem az, hogy még egy sulit elvégez. És most ne értsetek félre, én is ilyen vagyok, én is 2 munkahelyem van, 3 önkéntes helyem, egy egyetemem, stb. Mit tudom én, nem is, most ezek csak így példák, nem is akarok erről beszélni, mert abba is már egy kicsit belefáradok, de hogy így nagyon szeretném, hogy megtanuljam azt, hogy hogyan építsem fel az életemet. És főleg, ha egy ilyen vállalkozó típusú ember vagy, szerintem nagyon könnyen lecsúszhatsz abba, hogy délután 5-kor, 6-kor neked nem ér véget a munkaidőd, hanem akár éjfélig nyomhatod. És ezért nagyon fontos, hogy megtaláljuk a prioritásainkat az életben, hogy mi az, ami nekünk fontos, mi az, amit igazából szeretnénk elérni az életben, és ennek lehet tökre nem bármilyen munkával kapcsolatos célja is. És szeretnék itt ajánlani egy könyvet, Reagan Rose Well Done, A Strategy for Life Stewardship című könyvét. Ez amúgy angol nyelven íródott, de egy amerikai, azt hiszem amerikai szerző arról ír, hogy hogyan sáfárkodjunk az életünkkel. Ez ugye egy bibliai kifejezés vagy kép, de hogy így gyakorlatilag arról beszél, hogy az egész életünket Istentől ajándékba kaptuk, nem a miénk, és ha így tekintesz az életedre, akkor már is sokkal, úgymond óvatosabb leszel velem, mert hogyha ez nem az enyém, én ezt kölcsönbe kaptam az alkotónktól. Nem is az, hogy kölcsönbe, de hogy arra kaptam, hogy így vigyázzak rá, és hogy jól sáfárkodjak vele, ami azt jelenti, hogy jól töltsem el az időmet, és az energiáimat, és a tehetségemet, és a szeretetemet, stb. Szóval ő erről beszél, hogy ha így elkezdünk önmagunkra nézni, és az életünkre, mint valamire, amit valakitől kaptunk, számon kérheti rajtunk, hogy mit csináltunk vele, akkor már is egy kicsit talán kedvesebbek leszünk saját magunkkal is, és talán, nem is tudom, segít ebbe a fajta fókuszváltásban. Legalábbis én most ezen dolgozok. Ha hiszed, hogy Istennek van egy terve az életedre, nézve, van egy célja az életednek, akkor ezt kell megkeresni, és hogyha ezt megtalálod, akkor sokkal jobban ki fog minden körülötte simulni, és rá fogsz jönni arra, hogy merre kell menned, és nem lesz ez a káosz, amiben most vagy. Én is ebbe vagyok, ne értsd félre, én is keresem még. Úgy szoktunk fogalmazni, hogy igen, Isten ránk bízik bizonyos feladatokat, bizonyos ajándékokat, amikkel kell bánnunk, és ezeket kell megkeresnünk, hogy mik ezek a feladatok, mik ezek a kapcsolatok, mik ezek a tehetségek, amiket ránk bízott, és amiket kamatoztatnunk kell. És hogyha ezt megtalálod, akkor a prioritási sorrendet is ki fog simulni, és fogsz tudni nemet mondani, fogsz tudni kereteket szabni az életednek, és fejlődni is. A másik ilyen kérdés, mármint még az első kérdéskörön belül, tehát ebben a holisztikus szemléletmódban, hogy hogyan viszonyulsz önmagadhoz. Miért lehet az, hogy mondjuk nem tudsz megállni, pihenni? Miért lehet az, hogy mindig kitöltöd a naptáradat, amíg már semmi hely nem lesz benne? Ez valami fajta megfelelési kényszer emberek felé, hogy talán nem tudsz nemet mondani senkinek, vagy pedig esetleg kontrollmánia, és természetesen mindenki szeretne uralkodni a saját élete fölött, és mindenki szeretne úgy érezni, hogy kontrollban van, de tudjuk, hogy 100%-ig nem vagyunk kontrollban, és hiába teszünk meg mindent tőlünk terhetőt, az élet az így jön, és átírja, amit mi terveztünk, és pont emiatt legyünk sokkal lazábbak és megengedőbbek saját magunkkal. Végezzük el a ránk szabott munkát, ne értsetek félre, de ezt így tartsuk észbe, hogy figyelj, az életem 100%-ig sohasem általam lesz uralva és irányítva, és hogyha hiszünk Istenbe, akkor hihetünk abba, hogy ez így van jól, és hogy van valaki, aki viszont jól irányítja, és rendben lesznek a dolgok akkor is, ha nem szakadunk bele. A második ilyen nagy kérdéskör, vagy dolog, amit gondolj át, az a mintázataid, szokásaid. Ez egyrészt lehet a saját mintázataid, hogy te hogyan töltöd a napjaidat, mi az, ami mondjuk felmerül egy ilyen pihenés körüli időszakban, például milyen olyan plusz elfoglaltságokkal kötöd le a figyelmedet, ami miatt nem tudsz pihenni, mit csinálsz, hogyha hirtelen felszabadul időd, mivel töltöd ki, és a többi, és a többi. A második pedig az,
hogy a hozzád közel állóaknak mi a viszonya a pihenéssel, mi a viszonya a szüleidnek a pihenéssel. Láttad-e őket pihenni? Láttad-e őket úgy pihenni, hogy az nem már az élet-halál szélén volt, hanem így valódi minőségi pihenés. Ezek nagyon fontos kérdések, és nagy hatással lehetnek arra, hogyan te a pihenés kérdésköréhez viszonyulsz. A harmadik kérdéskör az, hogy hogyan gondolkozunk a produktivitásról. Ezt már így említettem, hogy főleg ebben az amerikai, bocsánat, hogy ezt mondom, most tényleg nem az, hogy amerikai, inkább a nyugati civilizáció vagy kultúrában a produktivitás és a hatékonyság nagyon egy ilyen menő kifejezés ma. Sok úton tévútra visz, én azt hiszem, és nem egy jó életvezetési tanácsadó, ha a produktivitást hajszoljuk. Szóval érdemes átgondolni, hogy egyrészt produktivitás kapcsán elsősorban az ember munkára, a teendőkre gondol, de hogyha mi nem így szemlélünk az életünkre, nem úgy szemlélünk az életünkre, mint valami, ami csak a sikereinkről, vagy az elért eredményeinkről szól, hanem mondjuk arról, hogy milyenek a kapcsolataink, vagy milyen az egészségünk, akkor már is kitágul a perspektívánk, és ráébredünk arra, hogy produktívak vagyunk mondjuk a pihenésben is, vagy produktívak lehetünk abban, hogy jó ételeket főzzünk, és jó ételekre szálljunk időt, vagy abban, hogy gondoskodjunk, nem tudom, az idősebb rokonainkról, és ezek nagyon fontos területek az életünkben, amit elhanyagolunk amiatt, mert kiégünk a munkában. És pont ezért nagyon fontos, hogy amikor elmész dolgozni, annyi energiát rakj bele, amennyit oda szerettél volna szánni. Ezzel most azt akarom mondani, hogy ne vegyél el energiát mondjuk a családodtól. Hanem tudd azt, hogy oké, én ezt most 5-ig csinálom, de utána nekem ugyanolyan fontos feladatom lesz az, hogy jó feleségként vagy anyaként legyek otthon. És pont ugyanannyira sok energiát szeretnék arra is oda szánni, és ennek tudatában teljesítsd a napodat. A harmadik ponthoz kapcsolódó harmadik pont az az, hogy, és ezt is ettől a Reagan Rose nevű szerzőtől hallottam, hogy a munka soha nem lesz kész. A munkának ez a természete, hogy ez folyamatosan tart, folyamatosan újabb problémák jönnek fel, folyamatosan újabb teendők, és hogy én abszolút nem vagyok halogató, én annak az ellentéte vagyok, antihalogató, vagy nem tudom, hogy ez mit jelent, de hogy így nagyon impulzívan, nagyon spontán, nagyon gyorsan bele tudok kezdeni mindenféle teendőbe, és pont emiatt utálok úgy lenni egy nap végén, hogy azt hiszem, oké, nem sikerült annyit teljesítenem, amennyit szerettem volna, befejeznem azt, amit szerettem volna, és nem is tudok így pihenni. Ez engem annyira zavar, hogy nem is tudok pihenni így. Úgyhogy ez például egy nagyon érdekes dolog, hogy rendben van-e az, hogy így gondolkozunk, mert most ezt is racionálisan, vagy hogy fogalmazzak, reálisan kell nézni. Tehát természetes, hogy bizonyos munkafolyamatok mondjuk hónapokon át tartanak. Kis részletekben haladunk vele. Másrészt az is természetes, hogy bizonyosokkal meg 1 óra alatt végzel. De hogy így legyél ezzel is rendben, hogy nem kell mindent egyszerre teljesítened, bőven van időd, nyugodj meg, nyugodj le, lassulj le, szánd oda a teljes figyelmedet arra, amit csinálsz. Amikor dolgozol, akkor dolgozz, amikor pihensz, akkor pihenj. A negyedik és egy utolsó kérdéskör az pedig maga a gyakorlati megvalósítás, hogy hogyan osztod be az idődet, hogyan néz ki a naptárad. Van ez az elv, miszerint, hogyha mondjuk egy vállalkozó vagy nem tudom, tanácsadó, akkor úgy oszd be a naptáradat, hogy a munkaidődön belül is legyenek üres járatok, amiken belül azokon a dolgokon dolgozhatsz, amik aznap merülnek föl, ilyen sürgős problémák, vagy pedig több időt kell szánnod valamire, amire kevesebbet számítottál. Szóval úgymond legyél laza és megengedő a saját időbeosztásoddal, ne törtsd fel teljesen színültig a naptáradat, és mondj nyugodtan nemet, ne priorizáld másnak a szükségleteit, amikor te már azt az időt egyébként oda szántad mondjuk egy saját projektre, hanem tudj azzal is haladni. Tervezd be akár szó szerint pihenési idősávokat a naptáradba. Én is ezt csinálom mostanában, hogy bírom, hogy oké, ezen az este pihenni fogok, nem találkozok senkivel, nem vállalok meetinget, stb. Hanem pihenni fogok. És
zenén küzdök, tehát hazajövök, és nem pihennek feltétlenül, hanem mondjuk házi munkát végzek, és ennek is megvan úgymond a maga kérdésköre, vagy hogy fogalmazzak, de hogy már így ezzel is haladok afelé, hogy nem hajszolom halálra magamat. És mondj nemet a hustle culture-re, ne pörögj és rohanj állandóan, hanem nyugodj meg, és adj annyi időt annak a dolognak, amennyire szüksége van rá, egymás után csináld a dolgokat, ne egyszerre, ne multitaskolj, fogadd el, hogy vannak időszakok az életben, és nem biztos, hogy ez az időszak most az az időszak, amikor azt a lehetőséget el kell fogadnod. A lehetőségek nagyon ijesztőek, mert azt hiszük, hogy nem fog visszatérni, de igazából, hogyha ez a dolog rád lett szabva, vagy neked lett számva, akkor újra fog jönni, én ezt hiszem. És főleg, hogyha hiszel tudod abba, hogy Istennek van egy terve az életedre, akkor ne aggódj emiatt, hanem nyugodtan mondd azt, én már ebben felelősséget vállaltam ebben a kérdéskörben, én már ide elköteleződtem, most ettől az új lehetőségtől nem fogom felülírni az egész hónapomat, vagy fél évemet, hanem majd meglátjuk, hogy jön-e még egyszer. Úgyhogy legyél hűséges is abban, amit már elvállaltál, és nagyon okosan vállalj el új dolgokat. A videóm végén pedig egy izgalmas verssel szeretnélek így, nem tudom, inspirálni, motiválni, gondolkodásra motiválni. Hiába keltek korán, és feküztök későn, fáradtsággal szerzett kenyeret esztek, de akit az Úr szeret, annak álmában is ad eleget. Zsoltárok 127.2. Hogyha eddig úgy voltál vele, hogy hanyagolod az alvást, és helyette dolgozol, akkor tessék, itt van egy igevers, ami kimondottan arról beszél, hogy aludj, és Isten gondoskodni fog rólad akkor is. És ez nagyon fontos, hogy az ember egyrészt tud, nem is tudom, öntelt lenni azáltal, hogy mennyi mindent elvégzett, vagy mennyi mindent letett az asztalra, stb. De nem ez a cél, hanem egyfajta ilyen Istentől való függés a cél, Isten jelenlétében élés, és ahhoz pedig ez kell, hogy figyelj, bízok benned annyira, hogy merjek pihenni. Bízod Istenben ennyire, hogy mersz pihenni? És bízol abban, hogy gondoskodni fog a körülményeidről a jövőben is, és arról, hogy a megfelelő feladatot a megfelelő időre elvégezd? Mert ha igen, akkor tanulj meg pihenni, és ez a videó is erről szól, hogy tanulj meg, gondolkozz róla, találd meg, mik azok a gyökerek, amik miatt esetleg nem tudsz jelenleg pihenni, mik azok a rossz mintázatok, amikbe folyamatosan belelépsz, és tudatosan lép ki belőle. Tudatosan szállj több időt a családodra, magadra, az egészségedre, a háztartásodra, a kapcsolataidra, és akár az anyagi tudatosságra is. Ha van kedvetek, akkor olvassátok el Regan Rose-nak a könyvét, be fogom linkelni a leírásba, és egyébként írjátok meg kommentbe, hogy ti hogyan gondolkoztok erről a kérdéskörről, milyen gyakorlati trükkök váltak be nektek, vagy mi volt az, ami segített egyfajta perspektívaváltásban.